mondjuk körülbelül így ez a régió, így, illetve itt hiányzik egy másik föld, Nyeszternek az alsó verse, itt vannak még olyan lehetőségek, tehát ezt húzhatnám be ennek. Tehát a kis gyakorlatilag Etelköz, illetve annak a keleti része. Igen, és én azt mondanám egyébként, hogy a Rónatasnak abban szent fondul igaza, hogy ő ide húzza bele Lédiát. Gyakorlatilag a keleti ízére. Ugye ez az a lényeg, hogy ugye itt van ez a Don, ugye ide jön még hozzá egy másik folyó, ez a Donec, nagyjából így. Így. Na most ez biztos, hogy ugye itt van a kazár erőd, a szaltói erődrendszer. Gyakorlatilag idáig. Tehát ebbe a régióba ide beköltözni, ugye ezt nehezen tudom elképzelni. A meglátásom az, hogy egyébként ugye 750-760 környékén ide tesznék egy kérdőjelet, mert szeretném látni azt a régészeti leletanyagot, ami alapján ezt valaki állítja. És ezt csak akkor állíthatom, hogyha 750-760 körüli innen lévő leletanyagot találok itt, de ilyen Isten igazából nincs. Ugye ami viszont van, és ezért nem söpörhetem le a dolgot, az az, hogy ez mondjuk 830-850 környékétől, inkább 850 környékétől, viszont ezt szenzációsan tudom keltezni C14-jel, hagyományos régészeti módszerekkel, egyebekkel. De gyakorlatilag egy elmozdulás, mondjuk itt jönnek át nagyjából, szerintem ugye itt van Szamara. Az a hágó, az ugye a hágó. Ez az a jó gázló, így van. És egész egyszerűen egy északi irányból talán valahogy így. Az erdő sztyeppe és a sztyeppe térségében, ugye ne felejtsük el, azért az a fő gond a kettő között, most arról sajnos nem tettem be a diát, pedig az a létező leghúzósabb, hogy hát a füves sztyeppén nyáron vizet az állatnak, szóval... Ez iszonyatos dolog volt az egyik térképen, amikor így ábrázolták, hogy itt egy olyan akkora sivatag van, és akkor, hogy megy ide valahova. Hát minek, amikor lehet szépen látni, hogy itt van az erdős szteppének a pereme, miért mennének oda, itt is oda költöznek Karoson olyan helyre, ami egy ilyen kis ligetes, meg legeltetés, meg minden. Na most hát ugye, ami még kérdés, az mindenféleképpen, ugye ezt az etilt én nagyon bekérdőjelezném. Ugye itt az a lényeg, hogy ugye nagyjából itt van Volgográd, ugye a régi Sztálingrád. Itt gyakorlatilag ez az alsó szakasza a Volgának, ami most ugye Kalmükia, Európa egyetlen buddhistája, ugye utolsó nagy népvándorlás 18. században, ugye a kalmükök beköltöznek ide. Ez egy sivatagos terület. Nincs, nagyon fontos, hogy a Volga alsó folyásán nincs oldalsó mellékfolyó, sivatag. Ebben az időszakban is. Gyakorlatilag az, hogy a etilt ide berajzik a Kazár fővárost, annak csak írott forrásos adata van. Itt igazából semmiféle régészeti leletanyag nincs. Az, hogy a kazároknak a tengere, meg hogy akkor az most a Sarkel, hogy van, meg a kazároknak a fővárosa, ugye az orosz kollégák döntő többsége azzal érvel manapság, hogy az arab föld, ugye akik innen ebből a térségből nézik, ugye lentről, a Donnak az alsó szakasz, ugye itt van ez a bizonyos szakasz, ahol nagyon megközelíti egymást a Don és a Volga. Ugye itt ez a csatorna is van, ugye a Volgodonszki át lehet hajózni. Egész egyszerűen keverik a két alsó szakaszt. Nagyon úgy tűnik az egyes írott forrásokban, és most nagyon sokan érvelnek amellett, hogy tulajdonképpen ugye itt valójában az arab forrásokban a Donnak az alsó folyásáról van szó. Ugye a Sarkelt pedig úgy kell értékelni, hogy ez egy őrületes téglavár, és a Sarkelnél a jobb oldalon van két brutál nagy kővár, ugye a folyónak a túlsó oldalán, tehát ugye ebből poénkodnak az oroszok, hogy már van 3 Sarkel. És ugye ez tulajdonképpen egyfajta hatalmi központ lenne, hát gyakorlatilag 5 kilométeren belül lévő erőd, nagyon komoly erőd. Ezt Isten igazából ugye ma úgy értékelik a kollégák, hogy ez lenne valamiféle főváros jellege ugye a kazárok esetében, már csak, és ugye a Sarkel a magyarok ellen való építésének ugye az a fő problémája, hogy azért nagyjából ugye itt jön be a Donec, itt tudom én így, azért eddig a régióig kazárja van. Ugye? 150-200 kilométerrel a határon beljebb van a Sarkel, tehát nem határőrő. Akkor már a Szemikarakorszki Gorenyiszcsét, amit mondjuk itt van és szintén téglából van, csak a fele nem kiégetett téglából van ezéből, akkor az már sokkal jobban határerődnek. A magyarok ellen azért ugye vetették be az egészet, mert ugye Teofilosz császár idején épült. Teofilosz császár 842-ben meghalt,
ugye ki ellen jöhet? Hát ugye a besegyők még nincsenek itt 842, az teljesen egyértelmű. Kijev még azért, hát 82, hát akkor ki? Hát akkor legyenek a magyarok, jó? Hát ki az, aki a 9. században szóba jött ez ügyben. Ez volt az összes magyarokra vonatkozó sarkkeli. Meg az, hogy az arabok azt írják, hogy a kazárok régen körülákolták magukat. Hát most ezek ilyen nevetséges Isten igazából érvek. Manapság ezt nem tudjuk. Tehát az, hogy emiatt, a sarkkel miatt jöttek volna be kell a magyarok a 842 előtt már ebben a régióban számolni, ez manapság már nem igazából érve. Ezt még a Fodor Pista tanár úr is elismerte, legutóbb.